Hellosztok, ez itt a Riftrise első videója. Egy unboxing videó fog nektek készülni. Összesen 5 alkatrész került a birtokunkban, ebből a legtöbb AMD-s termék, amiből most 3-at be is fogunk nektek mutatni. A két AMD-s, amit most így hirtelen névre bemutatunk, az egyik egy 1800X-es processzor, ami az AM4-nek a AM4 foglalatú processzor, ami most jelen esetben a AMD-nek a leggyorsabb processzora is, világrekordtartó. A másik AMD-s termékünk egy SSD, amiről különösebben sokat nem akarunk beszélni. Ez egy 240 gigás SSD, SATA kábeles SSD, szóval 6 GB per szekundumos írási sebességgel, Intellel és AMD-vel egyaránt kompatibilis, szóval nincsen platform különbség. Az utolsó alkatrészünk egy G-Skill Trident ZRGB memória. A Ryzen 7 1800X-nek ugye 8 magos 16 szálas, 20 mega L3 cache-sel rendelkezik, alapból 3,6 GHz-en üzemel, és 4 GHz-ig biztosítják, hogy biztos fogjuk tudni tuningolni, de nyilván fölé is fogjuk tudni tuningolni a processzort. Illetve a RAM, ez egy G-Skill által gyártott Trident ZRGB RAM, amelynek ebből nekünk a 3200 MHz-es CL14-es RAM van a mi birtokunkban. Ennek a nagy tesója szintén csúcstartó, az viszont már 4200 MHz-es, ugyan CL19-es, de ezt bőven túllépi ezt a CL19-es késleltetést már azzal, hogy 4200 MHz-en üzemel. Ezek a specifikációk, hát a memória, az szerintem idehaza túl sokan nem találkoztak ezzel a fajta memóriával, mert eléggé nehéz is beszerezni. Nekünk is eléggé sokat kellett várni, mire egyáltalán eljutott hozzánk. Egy hónapot. Szóval szerintem lehet, hogy pont ezzel is fogjuk kezdeni a bontást. Hát akkor nézzük ezt a memóriát, hogy hogyan is néz ki és mit kaptunk mellé. Már a dobozon látható, hogy támogatja az Asus Aura Sync-et, melyel külön tudjuk állítani, hogy világítson RAM, hiszen ugye RGB is, illetve azt még tudni kell róla, hogy támogatja az Intelnek az XMP 2.0-ás verziójú technológiáját, amit mi sajnos nem fogunk tudni kihasználni, mert ugye AMD-s procink van, de így is bőven gyors lesz az a számítógép, főleg, hogy ezt a gépet fogjuk használni ugye vágásra. Szóval így néznek ki a memóriák. Ugye itt vannak a RGB ledeknek a igazság szerint maga ez a, hát nem is tudom ezt minek lehetne hívni, ilyen műanyag takarása, borítása. Maga a memóriára egy panaszunk nem lehet, az biztos. Természetesen, ahogy ezt szokták csinálni, egyből a matrica, már itt meg is lehet találni a márkának a matricáját. Maga a memóriának, megmondom az őszintét, még DDR4-es memóriával nagyon sűrű nem dolgoztam. Viszont meg kell, hogy mondjam, egész súlyos. Szóval ahhoz képest, hogy én nem az első eset, hogy szerelek gépet, de ennek a memóriának igencsak súlya van. Hát egy RAM-hoz képest. De nem tudom mennyire látszik mondjuk a kamerában. Mint egy telefon. De ez konkrétan lecsiszolt az egész, szóval teljesen más, mint a Kingstonnak a memóriája, HyperX-ek, teljesen más dizájn, de teljesen más felépítésben van. De igazság szerint szerintem különös, nagyon más mondani való nincsen a memóriára. Az biztos, hogy eléggé vagányan néznek ki, és hogy ez a gépbe ez teljesen jól is fog majd nézni. Kíváncsian várjuk, hogy hogyan fog olyan világítani, és hogyan fog az Aura Sync-kel együtt mutatkozni ez a bizonyos memória. Na hát a processzor. Ugye a Ryzen logó megint csak feltűnik, hisz az AMD nem nagyon titkolta el, hogy jön az új Ryzen. De szerintem most már lassan mindenki tudja, hogy itt is van, meg már meg is jelent. Szóval még egyszer ez az 1800X, szóval tényleg a legcsúcsabb csúcsa az AMD-től. Hát nézzük, hogy mit rejt a doboz. Azért vagyunk itt. És nyitva a szörnyetegodul. De ahogy nézem, a doboz az üres,
Jó, mondjuk, hát igen, ehhez a procihoz nem kap az ember hűtést, de mi erre már gondoltunk szóval. De majd is meglátjátok, hogy mi erre Igen. gondoltunk. Hát igen, szóval, hogy akárhogy is nézem, ez egész szegényes eddig, ez a doboz. És itt van De, maga a processzor. de a lényeg az itt van, az legalább megvan, ha még a hűtés nincs is. Hát ez is megint szokásához híven, ahogy minden egyes márka ugye szereti kirakni a matricáját, hisz ragasszuk fel a gépházra, addig is kátokoszolódik. Na szóval talán így jobban látszik ez az egész, hogy hogyan is néz ki. Hát a matrica is szerintem egész dizájnosra sikerült, legalábbis az A-szériának meg a AM3-asnak is szerintem ennyire dizájnos matricát még nem készítettek. Nem akarok hülyeséget mondani, de nem tudom, nekem hogy a proci az úgy... Elég kicsi. Ahhoz Igen, képest. szóval, hogy legalábbis nem, de meg lett volna nyújtva, vagy meg lenne kicsit nyújtva. De ez nem biztos, hogy így van, csak nem láttunk Ryzen-t, és hát nem tudunk mi ez alapozni, csak másik processzorhoz. Mert lehet, hogy az 5-ös széria, ugye, mert van a Ryzen 7, meg a Ryzen 5. A Ryzen 7 ugye 1800X, a Ryzen 5 valamivel gyengébb, de nem biztos. Lehet, hogy ugyanígy néz ki bármelyik, csak nekünk kicsit furcsa így első látásra. Hát mondjuk egy i7 6700K-hoz képest elég kicsi. És ha azt nézzük, processzor teljesítményben még Hát, azt veri. Igen, viszont... Most nem játékokban, de No, munkában. de mondjuk ha azt nézzük, hogy egy Intelhez azért nem lehet hasonlítani, hogy az AMD-nek, mint tudjuk, a fogai azok itt vannak bent, a Intel meg ugye a alaplapba rejti a fogokat, és nem pedig a processzorral együtt kínálja azt. Hát nagyon más, sajnos nem tudom mutatni, hogy a csomagunk is csak ennyit takart, de még egy SSD-vel azért tartozunk nektek, hogy hogyan is néz ki ez az SSD. Szóval jöjjön az SSD. Vissza is tértünk ebből az SSD-vel, ugye? Ez nem volt itt közelünkben, igazság szerint a proci meg a memóriát jobban vártuk. Mert az SSD maga, az így néz ki. Egy ilyen szép kis ilyen, szerintem mondhatnám úgyis, egy nagyon durván fogalmazó, egy kicsit ilyen díszdobozos megoldásban van. Maga az SSD alatt meg láthatjuk a használati útmutatót, amihez, mint tudjuk, szerintem túl sok használati útmutatót nem kell mutatni. Hisz egy SSD-nek a bekötéséhez durván egy kábel kell, meg egy hely, ahol lerakja az ember. Szerintem egész dizájnosra sikerült, picinek pici, szíve és a dobozhoz slim. Maga a Radeon logo itt is megtalálható, ugye, ami szerintem kicsit érdekes, mivel szerintem elég lett volna, csak ráírják azt, hogy a AMD, mert a Radeon azt szerintem pár embert akár meg is téveszthet, mivel hogy a Radeon széria igazság szerint a videókártyát akarta régebben, bár azért biztosra nem mondom, mert azért vannak egy kis hiányosságaim ezek téren, azért annyira nem vagyok egy jó ideje AMD párti, de én szerintem inkább a Radeon az a videókártyáról volt híres, nem kimondottam mondjuk egy SSD-ről. Az SSD-ről annyit kell még tudni, hogy igazság szerint ez a fajta SSD, az AMD SSD, ez a Kingstonnak a vele nagyjából egy árkategóriájú SSD-ét veri. Nem is azt hiszem kicsit, hanem azért látszik rajta a különbség. Igen, azt elfelejtettük megmutatni, hogy maga ugye ez a ilyen külső borításban lehet látni az egészet, vagy legalábbis ilyen dobozba kapjátok. Ugye ez az a műanyag doboz, amiben érkezik, ez ki van párnázva, biztos, hogy nem fog semmi sérülést kapni. Maga a doboz meg szerintem egész dizájnos, látszik rajta, hogy Radeon, mert a vörös-fekete itt is dominál. Meg hát mindenhol rajta van, hogy még véletlenül se tévesszük el, hogy az AMD. Minden más specifikáció, az olvasási, az írási sebesség, a SATA-nak a csatlakozója, bármit meg tudtok találni a hátlapján, szóval hogyha esetleg valamiben kételkedtek, hogy mondjuk nem működik, akár szintén bementek egy boltba és megnézitek, vagy akár felmentek az internetre, még specifikációt kell lekérni, mert itt van még a doboz hátoldalán is. Na hát ennyi lenne a 3 kis csomagunk bemutatása. Szívem szerint nekem, ami különösen nagy szívemhez nőtt már egy kapásból, miért még beraknánk a gépbe, az biztos, hogy a memória, mert nekem már most különlegesnek tűnik, de hát ez mind a dizájnon, mind elsősorban nem csak a dizájn, hanem az is közrejátszik, hogy
hogy nehezen meg lehet, szóval nehezen szerezhető ez a fajta memória, szóval kimondottan az, ami elsősorban, meg hát designeremre sem, mint mondtam, nem egy rossz. Persze. Mondjuk neked melyik az, ami úgy elsőre megtetszett? Hát külsőre a RAM, az biztos, meg azért proci teljesítmény azért. Jó, hát ezt majd akkor fogjuk megtudni, mikor már összeszereltük, de na, aggódjatok, ennél azért a memóriánál kicsivel jobbat is be fogunk mi mutatni, ami szerintem eléggé látványos lesz mindenki számára, számunkra is, bár a memória már most is megfogott minket, de majd meglátjuk, hogy az alapot meg ilyenek mennyire fognak készülni is. Ura, hello! Szevasztok!